Szép jó estét mindenkinek! Üdvözlöm mindenkit Kínából, azon belül is Sánkhájból. Most csak ketten jöttünk Majával néhány napra, és be fogjuk járni Sánkhájt. Jó kis programokat raktam össze, remélem legalábbis, és már az első 1-2 órában leesett az állunk. A reptérről ugyanis a Maglevvel jöttünk be, ez a kínaiak mágnesvasútja, és 30 kilométeres távot 7 perc alatt tesz meg. A csúcssebessége 431 km/h, de tettüzemben 600 km/h-val is száguldott már ez a vonat. Egyébként ennek a 30 kilométeres szakasznak a képítése nagyjából annyiba kerül, mint Magyarország éves GDP-je, de eszméletlen ezen száguldani, mint egy repülő. És a legdurvább az egészben az, hogy a Maglev nem egy látványosság vagy egy attrakció, hanem a reptéri transfer. És már itt is vagyunk a Nanjing Roadon, ami a világ egyik legnagyobb és legimpozánsabb bevásárló utcája, napi 1 millió vásárlóval. Itt most körbenézünk, és lemegyünk a folyópartra, mert szerintem valami eszméletlen kilátás lesz a folyópart túloldalára, de majd meg fogjátok látni. Ott van amúgy nagyon kellemes tavaszi idő volt, 17-18 fok, abba jöttünk el ide Sánkhájba, és itt bizony azért még csípős idő van, nagyjából 9-10 fok, úgyhogy elkél a pulcsi, illetve a mellény. Ami nagyon feltűnő, hogy rengeteg a kínai. Persze titkon azért számítottunk rá. És ami még szembe tűnik, ha Kínába jártok elsőre, az a rengeteg térfigyelőkamera. Jelenleg nagyjából 700 millió térfigyelőkamera van országszerte, ami azért nem kevés szám. És ez a sok kamera kapcsolódik az aranypajzshoz, amiről egyébként szót ejtettem az előző videóban, amit feltétlen nézzetek meg, hogyha Kínába készültök. És ha azt mondtam, hogy a Nanjing Road a világ egyik legforgalmasabb, legnagyobb bevásárló utcája, akkor azt hiszem, hogy mindenképpen szót kell ejteni erről az ikonikus látképről, ami a Shanghai Skyline, ugye ez a felhőkarcoló sor itt egymás mellett, nem kis pályás épületekkel. Ott jobb oldalt az a legmagasabb épület a Shanghai Tower, amely magasságát tekintve ugyan csak a világ harmadik legmagasabb épülete, mégpedig 632 méterrel, viszont emeletek számát tekintve a világ második legmagasabb épülete, 128 emelettel, de erről majd később szót ejtünk, hogy miért van ez így. Ott mellette van az a sörnyitó tetejű épület, az a Financial Center, World Financial Center, amely 492 méter magas, ott előtte látszik az a pagodás épület, az a Jinmao Tower, amely 421 méter magas, illetve itt ez az épület, azt hiszem, hogy Shanghai jelképének is lehet tekinteni, amely abból a szempontból kakutójás, hogy nem felhőkarcoló, hanem tévétorony, ez pedig az Oriental Pearl Tower 468 méterrel. De ebből a 4 toronyból 2-be fel fogunk menni majd, amíg itt leszünk. A Shanghai Towerbe biztosan, fölmegyünk a tetejére, illetve föl fogunk menni a Jinmao Towerbe, amelynek a tetején van egy nagyon különleges attrakció, azt ki fogom próbálni, és meg is fogom nektek mutatni, hogy mi az, egyelőre nem árulok el többet. Azért, amíg más ország vagy más város örül, ha összehoz egy magas épületet, felhőkarcolót, itt azért oda tették magukat, egymás hegyé hátán a top épületek.
Ha pedig nem a felhőkarcolókra vagytok kíváncsiak, hanem a hagyományos Shanghaira, akkor mindenképpen látogassatok el Shanghai óvárosi részébe, a Yuyuan Gardenhez, illetve a környékéhez. Most itt vagyunk ebben a gyönyörű kertben, körbe megyünk, meg fogom mutatni, illetve körbejárunk itt a kert környékén is. Nagyon jól néznek ki itt a házak, illetve az épületek. A Yu Gardent egyébként a Ming dinasztia idején építették, és az egyik legismertebb történelmi látnivaló itt Shanghaiban, és egyben a kínai kertépítészet legszebb példája. Visszajöttünk sötétben is a Yu Garden környékére, és este azért sokkal hangulatosabb. Nappal se volt rossz, de tök jó így kivilágítva ez a pagodás épületrendszer, illetve sok-sok kivilágított teaház, úgyhogy most körbenézünk itt éjszakai fényben is. És megmondom őszintén, most érzem magam igazán Kínában, így 3 nap után. Eddig csak Shanghai modern high-tech oldalát láttuk többnyire. Persze voltunk már itt ezen a részen, de világosban. És tényleg azt javaslom, hogy sötétedés után gyertek ki. Ebből a szögből pedig látszik a hagyományos Kína, illetve a háttérben a modern Shanghai is. Bal oldalt magasodik az Oriental pörtorony, jobbra pedig látszik a Jinmao torony teteje, illetve eltéveszthetetlen a Shanghai Tower több mint 600 méterével. Itt pedig ez a csodálatos építészet, régi építészeti stílusú pagodák. Itt a Yu Garden közelében sétálgattunk, amikor egy fiatal hölgy elkapott minket, és behívott egy teakóstolóra, ami nagyon tanulságos volt, megtudtam, hogyan kell teát főzni, illetve kaptam tök jó teakeveréket, ami nagyon jó magas vérnyomásra, illetve detox hatása van. Egy nagyon különleges helyen vagyunk, ez itt a House Nowhere, amely egy installációs tér, ötvözi a művészetet, illetve a divatot. Itt fogunk most körbenézni. Itt, ahogy beléptek rögtön, az első installáció az egy ilyen croissantokból készült edzőgépek. De jobb pofa ez is. Croissantos futópad, croissantos fekvőnyomópad, illetve ott hátul egy croissant kettlebell,
Ez nem egy klasszikus bolt vagy múzeum, hanem egy történet alapú tér, ahol a látogatók az installációk között sétálnak, és interaktív művekkel találkoznak. A helyet amúgy a koreai Incombined cég hozta létre, amely a Gentle Monster napszemüveg családnak a tulajdonosa. Ők alkották meg ezt a interaktív múzeumot. Már jártunk itt a Bandon este, esti fényeket néztük meg, most kijöttünk nappal is, és hát nappal is lenyűgöző a másik oldal, ezekkel a monumentális felhőkarcolókkal. Még azt akartam megmutatni, az ott a Nanjing Road, ez itt a keleti vége, ha azon a kelet felé végigjöttök, akkor értek ki ide arra a Band részre, erre a folyóparti promenádra, sétányra, és innen tudjátok megcsodálni a túlpartot, a sok-sok-sok felhőkarcolót. A 2-es metróval átjöttünk a folyó nyugati partjáról a keleti partra, ide a felhőkarcoló negyedbe, egészen pontosan a Lujiazhou negyedbe. Ez a Shanghai pénzügyi negyede. Egyébként a metróban valahogy így mondták, hogy Lujiazhou. Szóval itt vagyunk a Lujiazhou negyedben, és megnézzük a felhőkarcolókat közelről is. Amit ma megnézzünk, az a Jinmao Tower lesz, amely egykor Kína legmagasabb épülete volt. Ma már itt mellette is 2 magasabb épület van közvetlen, és ez a klasszikus kínai pagodás stílus jellemzi, amely fölfele szűkül. Egyébként 420 méter magas, és 88 emelet van az épületben. Az a pink épület, a sörnyitós, az pedig a World Financial Center. És itt pedig a Shanghai Tower, azt a mindenit. Jó, hátra kell dőlnöm, hogy lássátok a tetejét. Wow! Ez itt a torony főbejárata. Az alsó szinteken éttermek, konferenciatermek, illetve a lobby található. Az 50. emeletig különböző nemzetközi cégek irodái, az 50-től a 87-ig a Grand Hyatt Hotel, fölötte pedig a 88. emeleten a kilátószint. Egyébként nem itt kell bemenni, hanem ott oldalt, de majd megmutatom. A lift sebessége 9 méter per szekundum. Azt a... Fú! Be is dugult az ember füle. No, és a kilátás természetesen fantasztikus innen a 88. emeletről. Itt rögtön a Oriental Pearl TV torony. Mellette pedig a rengeteg felhőkarcoló, a folyó túloldalán pedig a Band, a folyóparti sétányrész. A szint természetesen körbejárható, 360 fokban.
Itt a másik oldalon pedig a Shanghai Tower tekeredik, még jóval magasabbra. És itt a 88. emeleten van egy nagyon különleges attrakció, ki lehet menni az épületen kívülre, az épület peremén végig lehet sétálni, természetesen kikötve hevederrel, úgyhogy most ezt fogom kipróbálni, apa bátor lesz és megindul. Hú, srácok, ez elképesztő élmény volt, kilépni 360 méteren a levegőbe. Sajnos kamerát nem tudtam vinni, igazából semmit se lehet kivinni, fémdetektorral ellenőriznek, karórát, gyűrűt, mindent ki kell pakolni, de azt hiszem, hogy ez megérte, és az élmény csak fokozta, hogy nincs védőkorlát, egy ilyen 1 méteres peremen sétálsz végig, nagyjából az épület negyedét lehet bejárni, de szerintem abszolút megéri az élmény. Nyilván, aki fél a magasban, annak egy picit necces, de be vagy biztosítva, kötél, heveder, minden van, úgyhogy szerintem próbáljátok ki, ha eljöttök Shanghaiba. Ez egy nagyon megörős program. A jegyeket egyébként a Klookon vásároltam, az árakat pedig ki fogom majd írni, de valamelyik sarokba.